Köszöntöm Rábóközi televízió nézőit! 25. alkalommal rendezték meg a Kisfaludi Napokat téten. A kétnapos rendezvény során sport, matematika, vers és prózamondó, népdaléneklési, szépkiejtési, helysírási, rajz és nyelvi vetélkedő mérték össze tudásukat a diákok. A megnyitó ünnepségen készített felvételeinket láthatják. Kérem Széles Imrét, a Kisfaludi Károly Általános Iskola intézményvezetőjét, tartsa meg köszöntőjét. Kedves vendégeink, kollégák, versenyző diákok! Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit az iskolánk által immár 25. alkalommal megrendezésre kerülő téti Kisfaludi Napokon. Tél végén, a tavaszt várva, a téti iskola egy többnapos tanulmányi, művészeti és sportversenyre invitálja az érdeklődő általános iskolás diákokat már negyed évszázada. Igen, idei rendezvényünk egy komoly jubileumi évszámhoz érkezett. 25 év, negyed évszázad. Ennyi időn át, minden évben hasonló időpontba iskolán kinyitja kapuit a versenyző diákok számára. Hogy milyen hosszú ez a 25 év? Van egy érdekes személyes egybeesés ezzel a dátummal. Ennyi ideje vagyok épp a pedagógus pályán. Ha végig tekintek ezen az időszakon, kezdő tanárként indulva egy szigetközi településről, eljutva a Kisfaludi Károly Általános Iskola vezetői feladatáig, nagyon sok minden változás történt ez idő alatt az oktatás világában. 25 évvel ezelőtt, mikor az iskolánk felvette a Kisfaludi Károly nevét, és elindult ez a rendezvény, sokan csak remélték, hogy ennyi idő elteltével is életképes lesz elképzelésük. Két vezető elődömet név szerint is szeretném megemlíteni. Dr. Brandhuber Ferencnét és Borosz Zoltánt, akik az elmúlt 25 év szervezői munkájából oroszlán részt vállaltak. Az elmúlt évben is kiemeltem, de a kerek évforduló kapcsán különösen időszerű arról beszélni, hogy a helyi közösség mennyire szívén viseli ezt a hagyományt, és minden évben mennyit tesz azért, hogy életben maradjon iskolánk Kisfaludi Napok rendezvénye.
A különböző szakmai szervezetek, civil szervezetek, egyházak, vállalkozók, magánszemélyek minden évben felsorakoznak a rendezvény mögött, anyagi támogatással, személyes munkával, kiki a lehetőségeit maximálisan kihasználva, járul hozzá iskolánk jeles eseményének sikeres lebonyolításához. Örömmel üdvözlöm és köszöntöm körünkbe kanonok urat. Másfél év telt el, amióta itt volt az intézményünkben. Jó Istennek hálát adunk, hogy az egészségi állapota lehetővé teszi, hogy újra itt legyen. Nagyon örülünk, kanonok úr. Elnézést kérek, hogy személy szerint nem tudom felsorolni azon segítőinket, akik a versenyek lebonyolításába, zsűrizésbe közreműködnek, mert szerencsére nagyon sokan vannak, de ezúton is köszönöm mindannyiuk munkáját, közreműködését. Akiknek pedig a verseny anyagi támogatását köszönjük, a Győri Tankerületi Központnak, Tétváros Önkormányzatának, a Téti Fiatalok Szellemi és Testi Fejlődésért Alapítványának, a Sokoróaljai Segítőkéz Egyesületnek, a Téti Hagyományőrző Egyesületnek, Máltai Szeretett Szolgálat Téti Csoportjának, a Pedro Pékségnek, a Goethe Intézetnek, Kis Lászlónénak, Préposné Jámbor Izabellának, Eredicsné Ildikónak. Az idei évben 24 iskola, közel 850 tanulója versenyez majd 15 versenyszámba, külön korcsoportokba. Ebből a 850 versenyzőből több mint 600 lesz, aki jelenlévőként ebbe a két napba itt fog majd versenyezni. A maradék több mint 200 tanuló viszont a rajz pályázatokra, a pályaművével nevezett a kisfaludi napokra. Nagyon impozánsok ezek a számok. Megtisztelő, hogy ilyen sokan elfogadták meghívásunkat. Köszönöm a felkészítő kollégáknak, vezetőtársaimnak a közreműködésüket és a támogatásukat, hogy tanítványaik ma és holnap itt lehetnek, versenyezhetnek iskolánkba. Azt kívánom minden jelenlévőnek, hogy a következő napokban érezze jól magát. A versenyzők pedig tartalmas élményekkel gazdagodjanak, eredménytől függetlenül. Köszönöm, hogy meghallgattak. Felkérem Gyopáros Alpár országgyűlési képviselő urat, mondja el ünnepi beszédét. Kedves gyerekek! Főtisztelendő és nagytiszteletű egyházi méltóságok, tisztelt világi méltóságok! Először is engedjék meg, hogy megköszönjem polgármester úrnak és igazgató úrnak a meghívást, a kedves invitálást. Én mindössze 3 éve vagyok részese Tétváros közéletének, és harmadik alkalommal lehetek itt a kisfaludi napokon, és ezért különös megtiszteltetés, hogy a 25. évfordulón köszönhetem Önöket. Igazgató úr utalta arra, hogy a 25. évfordulónak milyen jelentősége van, hogy mi minden történt az elmúlt 25 évben az ő életében és mondjuk az oktatásban. És hát valóban 25 évvel ezelőtt a 90-es évek elején, 92-93-as tanévben, amikor még a bölcsebb, tapasztaltabb kollégák emlékeznek rá, hogy intézményi, szervezési kérdések álltak Magyarországon az oktatás világában előttünk, át egészen a Magyar Bálint nevével fémjelzett, hát elnézést, hogy így fogom, azok liberális álmokfutásig, aminek ugye a sajnos rossz példája volt, amikor 2008-9-ben a gyermek, szülő, pedagógus háromszög megbomlott, és már odáig jutottunk, hogy 2008-9-ben pedagógust vontak felelősségre azért, mert őt érte fizikai atrocitás egy diákja által, egészen az időszakot jellemző szervezeti átalakításokig, és aztán elmondjuk például a pedagógus életpálya modell bevezetéséig, vagy éppen a jelenlegi, az intézmény fenntartó átszervezése, az új intézmény fenntartó megjelenése által kísért egzisztenciális, infrastruktúrális biztonsággal bezárólag. De nem csak az oktatás világát jellemezte a sok-sok változás ebben az elmúlt 25 évben, hanem természetesen, hogy más nem mondjak, Tétvárosát is. Tét nagyközség, majd Tétvárosát is, hogy utaljak egy eklatáns példával, vagy éppen Győr Szemerejét, Rába Csécsényét és Móricz Idáit is, hogy a tagintézményekre is utaljak, de így van ez az egész megyénkkel, Győr-Moson-Sopron megyével, az egész országgal. De mennyi minden változás történt 25 év alatt a saját életünkben is. Különösen azok életében, akik valamilyen módon kötődnek a Kisfaludi Károly iskolához.
lett legyen az valamikor általános művelődési központ, általános iskola vagy egyéb intézményekkel kibővítve. Hiszen gondoljunk csak bele, hogy azok az egykori 25 évvel ezelőtti diákok, akik 25 évvel ezelőtt itt versenyeztek, nem tudom, mert pontos információm nincs róla, de jó eséllyel ma elhozták a gyerekeiket a versenyre. Biztos vagyok benne, hogy van rá példa, igazgató úr megerősíti. Tehát, hogy mennyi minden, 25, mennyi minden változás és mennyi minden történt velünk ez alatt a 25 év alatt. És éppen ezért dicséretes, igazgató úr is utalt arra, hogy mennyire dicséretes azoknak az eltökéltsége helytállása, akik ez alatt a 25 év alatt a kisfaludi napok megszervezésében rendre ott voltak. 25 évvel ezelőtt az első kisfaludi napok szervezésénél az akkori szervezők hagyományteremtő szándékkal szervezték az első versenyt. De hát láttuk mi már nagyon sok olyan rendezvényt, láttuk nagyon sok olyan civil önszerveződést, ami hagyományteremtő szándékkal szerveződik, aztán valamiért valahogyan hamvába hal. Hát mi lehet a titka a dolognak? Gondoljunk csak bele, hogy mi hétköznapi emberek, amikor este kimegyünk Tét városába a főutcára, és végig sétálunk a főutcán, észre sem veszünk, hogy ég a villanyvilágítás. Mert ő magától értetődő, hogy hát természetesen besötétedett, akkor égnie kell a közvilágításnak, az utcai lámpáknak. Vagy hogy működik az önkormányzat, működik az iskola, működik benne az étkeztetés. Teljesen egyértelmű és magától értetődő dolog, hogy a gyermekünket elhozzuk az intézménybe, és ő ott kap enni. Nem azt vesszük észre, hogy kap enni, hogy ég a világítás, hogy a busz megérkezett a gyerekért, hanem azt vesszük észre, ha kiégett a lámpa, és akkor dörömbölünk a polgármesteri hivatal ajtaján, hogy csinálják már meg, javítsák már meg azt a villanyvilágítást. Meg hogyha valami nem stimmel az étkeztetésben, meg hogyha késik a busz, azt vesszük észre. És közben nem gondolunk bele, hogy miközben mi mindezt magától értetődőnek tartjuk, mégis mennyi és mennyi ember szorgalmas munkája van abban, hogy ég a közvilágítás, működik az önkormányzat, a gyermekeink az iskolában ebédet kapnak, működik az iskola egyáltalán, és megérkezik a busz. És így van az a kisfaludi napokkal is. Mára már 25 év távlatában olyan magától értetődőnek tartjuk, hogy hát persze van kisfaludi napok, készülünk egész évben a megye különböző iskoláiban, hogy megyünk idén is Tétre, vagy éppen az idei tanévben február környékén megyünk újra Tétre. És nem gondolunk bele, hogy ez nem magától értetődő dolog. Mert nagyon-nagyon-nagyon sok ember szorgalma, ugyanúgy, ahogy az előbb felsorolt példákban, benne van abban, hogy 25 év elteltével is kisfaludi napokat ünnepelhetünk és versenyt tarthatunk Téten. De a szorgalom mellett talán még szükséges még valami. A hívő emberek ezt úgy mondják, hogy a Jóisten segítsége vagy odafigyelése, a nem hívők azt mondják, hogy vak szerencse, ki a maga módján. Ezt mondjuk egy verseny előtt érdemes a diákokban tudatosítani. Higgyétek el, mindannyian, kedves gyerekek, akik versenyeztek ma, mindannyian elsők lesztek. Még akkor is, hogyha a versenyben van valaki, akit majd díjaznak, de azzal, hogy itt vagytok, szorgalmasak vagytok, bebizonyítottátok, mindannyian lényegében győztesei vagytok ennek a versenynek. De kell még valami ehhez a dologhoz, hogy 25 év távlatában is itt állhassunk a kisfaludi napokon. Ezt pedig nevezzük eltökéltségnek, vagy elszántságnak. És ki másnak az élet példája mutatja meg nekünk jobban, mint kisfaludi Károlyi. Mert a kisfaludi intézmény, egység, a pedagógusai biztos ismerik az ő élettörténetét, talán mások kevésbé érdemes elmondani, hogy kisfaludi Károly születésekor az édesanyja sajnos nem élte túl azt a szülést, és az édesapja emiatt nagyon haragudott a világra. És ez a haragja valahogy a kis Károly életét végigkísérte, és valahogy rávetült kisfaludi Károly gyermekkorára. És az ő családjukban az édesapa hagyományosan a fiatal gyermekeket, a fiúkat katonai pályára szánta. De kisfaludi Károly nem akart katona lenni. Ennek ellenére az apja akaratának megfelelően hadapród iskolába került, kitanulta a megfelelő iskolákat, végigment a megfelelő grádi csokon, és egyébként a napóleoni háborúban részt is vett a harcokban. De 1811-ben leszerelt a hadseregből, és annak szentelte az életét, a kellő jóistenbe vetett hittel, eltökéltséggel és elszánással, amit igazán szeretett volna csinálni. A művészeteknek, a festészetnek, részben a zenének, de leginkább az irodalomnak. És amikor ő leszerelt a hadseregből, akkor az apja azt mondta neki, hogy ő már pedig most őt ki fogja tagadni az örökségből, hogy ha ott hagyja a sereget. De kisfaludi Károly eltökélt volt, hitt a jóistenben, és azt nyilván mindenki tudja, hogy nagyon szép, a korban nagyon szép irodalmi pályát futott be. És
Proféta lehetett a saját hazájában szerencsére, és egy elismert irodalmi szereplővé vált 1830-as haláláig. És amikor az édesapja két évtizeddel később, a halála előtt felismerte ezt az elszánást, ezt a Jóistenbe vetett hitet a fiába, ezt az eltökéltséget, akkor visszafogadta a családba, még a halála előtt, és visszafogadta Kisfaludy Károlyt az örökségébe is. Most én azt gondolom, hogy Kisfaludy Károlynak a szelleme, az valahogy itt van ezek között, a falak között. Itt volt ez akkor is, amikor emlékezünk csak a régi romos iskolaépületekre, amikor az új épületszárnyat megépítettük, még az előző és az új önkormányzat váltása idején történt ez, megvolt az eltökéltség az önkormányzatokban és az iskola vezetésében, vagy beszéltünk éppen a régi épületszárny felújításáról, hiszen oda is kellett egy nagyon komoly eltökéltség. Polgármester úrra nézek, polgármester úr, szükségünk lesz az eltökéltségre az uszoda kiharcolásában is, hogy talán a második, de legalább a harmadik tanúszoda körbe bekerüljön Tét városa is, és megépülhessen végre ez az uszoda Téten is, a téti fiatalok és a környező iskolák és az ott tanuló iskolák örömére. És jó példában járjon előttünk a téti intézményvezetés és az akkori pedagógusok, amikor emlékezünk 2013-ban, volt az a nagy tél, az a nagy hó, amikor megkaptuk az SMS-t, hogy üljünk át más autójába. Emlékszünk erre. Nos, de nem csak március 15-én volt akkor nagy hó, hanem február végén is. Olyannyira, hogy itt föl kellett torlaszolni, tehát ahhoz, hogy eltolják az útról a havat, itt torlódott a hó a bejáratnál. És bizony gondolkodnia kellett a Kisfaludy Napok szervezőinek azon, hogy megtartsák-e egyáltalán az azévi Kisfaludy Napokat. És dolgozott az a hit, meg az az eltökéltség, megtartották, és így lehetünk most a 25. évforduló ünnepeltjei, és nem a 24. Nos, ez az eltökéltség, ezt kívánom, ezt az eltökéltséget kívánom a nap versenyzőinek, az intézmény minden pedagógusának, minden dolgozójának, a szülőknek, a fenntartónak, az önkormányzat vezetésének, és természetesen ugyanezt a Jóistenbe vetett hitet, mint ami Kisfaludy Károlyt is jellemezte. Kellemes napot kívánok mindannyiuknak, és kívánom, hogy a ma itt versenyző diákok 25 év múlva hozzák el a gyermekeiket is az 50. jubileumi versenyre. Jó szórakozást kívánok mindannyiuknak, és kellemes napot! A Kisfaludy Napok elmúlt 25 évében a népdaléneklés mindig nagy népszerűségnek örvendett, nem csak vendégeink, hanem iskolánk tanulói körében is. A közelmúlt és a jelen találkozásának lehetünk tanúi a következő műsorszámban. Volt tanítványunk, Kolbok Ferenc rendszeresen részt vett és szép sikereket ért el egyéni népdaléneklésben. És jelenlegi büszkeségünk Karikás Anna méltó képviselője az elődöknek. Karikás Anna és Kolbok Ferenc előadásában két népdal csendül fel. Még a búza ki se hányta a fejét, a vadgalam minden hordta a szemét. Megállj galam, fáros galam, majd lelőlek a nyáron, vadász vagyok. Nincsen csillag, mind lehullott a földre. Nincs szeretőmmel elhagyott törökre. Ha elhagyott, hagyjon is el. Barna legény szőke leányhoz járni, én már láttam, mert én is az vagyok, szőke a babám, én meg barna vagyok. Árpa, de szép tábla, árpa, közepibe van egy remény.
tőnyelfa válik a levelétől, én megválok a régi szeretőmtől. Búza, búza, de szép tábla búza, kihajlik a sejasztéti útra, egy szép barna legény aratgatja, babájával keresztbe is rakja. Egy szép barna legény aratgatja, babájával keresztbe is rakja. Köszönöm Karikás Anna és Holbok Ferenc előadását. Most pedig felkérem Csizmazia Petrát, a korábbi Kisfaludi Napok versmondó versenyének téti helyezettjét, mondja el erre az alkalomra választott verset. Nem tudhatom, hogy más neked tájét mit jelent, nekem szülőhazám. Itt elángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok. S ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe annak térképe táj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály, annak mit rejt a térkép? Gyárat, s vadlaktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút, vagy járüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll s üzen, piros zászló kezében, körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hempereg. S ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya. S az iskolába menvén a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Ím itt a kő, de fentről e kő se látható, nincs műszer, melyen mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. Tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, és költők is bűntelen, és csetszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkból, ra újból a béke újja. S folytott szavunkra majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd ránk, virrasztó éjj felleg. Köszönöm Csizmazia Petra versmondását. Hagyományainkhoz híven az idén is megkoszorúzzuk névadón Kisfaludi Károly mellszobrát. Felkérem Gyópáros Alpár országgyűlési képviselő urat, Nagy Adélasszonyt a Győri Tankerület központ igazgató helyettesét, Bánfi Lajos urat Tétváros polgármesterét és Széles Imre urat a Kisfaludi Károly általános iskola intézményvezetőjét a koszorúzásra. Kérem önöket a koszorúzás ideje alatt maradjanak az aulában, eközben a zenekarunk Kisfaludi Károly Szülőföldem szép határa című megzenésített művét játszott.
Felkérem Széles Imre intézményvezető urat, hogy nyissa meg az idei kisfaludi napokat. Nagyon szépen köszönöm minden résztvevőnek, minden szereplőnek, minden vendégünknek, illetve még a munka dandárja előttünk áll azoknak az embereknek, akik a következő két napot szakmailag levezénylik, támogatják. Képviselő úr szavaihoz pár gondolatot szeretnék fűzni. Mögöttünk van 25 év, reményeink szerint szintén egy ilyen negyed évszázad, és tényleg, hogyha eltelik még egy kerek évszámra gondolok az 50 évre, akkor hasonlóan így együtt lehetünk, és ilyen jó szívvel, ennyi eredménnyel tekinthetünk vissza. Én szeretném megköszönni a kollégáimnak, sokan vannak itt olyanok, akik az első lépéstől kezdve ezt a 25 évet végig dolgozták. Technikai dolgozókra gondolok, illetve tanártársaimra. Köszönöm nekik, kérem a következő időszakban is ugyanilyen lelkesen, elhivatottan végezzék ezt a munkát. Ide nézek most a diákokra, és ti hozzátok szólnék pár gondolatot. Azt is hallottuk országgyűlési képviselő úrtól, hogy ti mindannyian már nyertesek vagytok. Valóban így van. Érdekes ilyet mondani egy verseny során, mert a versenynek az is az eszenciája, a lényege, hogy helyezettek lesznek, lesznek, akik jobban örülnek, lesznek, akik kevésbé. Én azt kívánom nektek, felkészültetek, felkészülten érkeztetek ide, hogy hozzátok ki magatokból a legjobbat, és akkor biztos nem marad bennetek hiányérzet, és nem lesz keserédes, ha ne adj Istenem olyan helyezést értek el, amit szeretnétek. Azt is ki kell emelnem, hogy 25 éve azért is különleges ez a kisfaludi napok, mert itt a sajátos nevelésű igényű tanulók külön versenyezhetnek. Van egy nagyon-nagyon komoly szakmai háttér, ami az elmúlt 25 évben ezt a munkát segítette. Az idén is nagyon-nagyon örömteli, hogy az egyetemista hallgatóktól kezdve, úgymond a régi szakemberek és csak fiatal kolléganőkre nézhetek, szintén együtt művelik és mutatják meg a fiataloknak, hogy mit jelent ez a munka. Hálás vagyok érte, és kérem a jövőben is legyetek majd itt velünk. Zárszóként tehát ennyit szeretnék mondani, egy szóval, nagybetűkkel, hogy köszönet, köszönet mindenkinek, és azt remélem, hogy jó szájízzel mentek majd ma, illetve holnap a verseny zárásaként, és jó szájízzel fogtok visszatérni. Köszönöm mindegyiküknek. Gyopáros Alpár országgyűlési képviselő elmondta, 24 intézményből több mint 800 diák vett részt a versenyen. Azt gondolom, hogy önmagáért beszél az a tény, hogy a kisfaludi napok keretében megszervezett ma már megyei szintű tanulmányi versenyt az idei évben 25. alkalommal szervezi meg a Téti Kisfaludi Károly általános iskola. Hogyha van egy olyan tanulmányi verseny, amelyre a megye minden pontjáról több mint 20, ha jól tudom, 24, az idejében 24 intézményből több mint 800 diák érkezik megmérettetni a tudásukat a különböző tantárgyakba, beleértve a sajátos nevelési igényű tanulókat is, és ezt mindezt 25 éve tart ez a folyamat, akkor ez önmagáért beszél ez a tény. A Téti Kisfaludi Napok tanulmányi versenye az a megye egyik, hanem a legrangosabb tanulmányi versenyévé nőtte ki magát. Mi a véleménye a Téti iskola helyzetéről? Meggyőződésem, hogy a Téti általános iskola a tagintézményeket is ide számítva, hiszen a Kisfaludi Károlyi iskola nem pusztán a Téti intézményből áll, hanem a Győr-Szemerei, a Móricz-Hida és a Rába-Csécsényi tagintézményről is. Egy rendkívül színvonalas munka folyik mind a négy intézményben, tehát a főintézmény, a gesztor intézményben és a tagintézményekben is. Itt nem csak arra gondolok, hogy a tőlünk szülőktől, a közvéleménytől, a településenekkel élőktől általánosan elvárható magas színvonalú oktatási nevelési munkát végeznek, hanem számos olyan plusz munkát is elvégeznek ezekben az intézményekben, amelyre pont a kisfaludi napok egy jó példa, amelyel mind-mind azt segítik elő, hogy azoknak a hallgatóknak, azoknak a diákoknak, akik ezekben az intézményekben járnak, egy versenyképes tudást tudjanak adni, és a középiskolai tanulmányaikhoz jó felkészítést tudjanak adni az intézményekben. Várhatók-e fejlesztések az iskolán a közeljövőben? Folyamatos fejlesztésben van a Téti iskola és a tagintézményei, hiszen ha csak arra gondolunk, hogy néhány évvel ezelőtt zárult le a Téti intézmény új épület szájának felépítése közel 300 millió forint értékben a kormányzati döntésnek köszönhetően, sőt, azt követte egy másik kormányzati döntés, kevesebb mint egy éven belül a régi iskola szány felújítása több mint 100 millió forintból, ez már több mint 400 millió forintot intézményfejlesztést jelent. Van egy régi álmunk, egy régi közös álmunk a iskola igazgatójával, tagintézmények
intézmények vezetőivel, polgármester úrral. Nagyon szeretnénk, hogyha a kormányzat tanúszoda programjába a téti intézmény, a téti járási tanúszoda megépítése bekerülne a második, vagy legalább a harmadik körbe, és ennek köszönhetően 2-3 éven belül mindenképpen felépülne a téti tanúszoda. De emellett számos olyan pályázati eredményben bízunk a közeljövőben, ami az eszközfejlesztést, az infrastruktúrális fejlesztést fogja javítani, vagy épp a szakmai munka fejlesztését mozdítja elő, segíti elő. De ha nem is fejlesztésekről beszélek, hanem csak arról, hogy végre egy kiegyensúlyozott költségvetési helyzetben van a Kisfaludy Károly Általános Iskola és tagintézményei, akkor már elégedettek lehetünk. Széles Imre igazgató elmondta, a Kapuvártól Pannonhalmáig érkeztek diákok a versenyre. 24 településnek a tanulói jöttek el hozzánk ebbe az évbe. Kapuvártól, Szigetköz, Győr, Pannonhalmától, illetve a környékbeli iskolák. Ilyen szép létszámmal az elmúlt időszakban nem tisztelték meg az intézményünket. Körülbelül hány diák vesz részt a versenyen? Hát, ha a nevezett diákok számát nézem, akkor több mint 800 versenyzőről beszélünk. A résztvevő tanulóknak a száma az 600-630 fő körül. Föltehetik a kérdés, hogy mi ez a kettősség. Annyit tudni kell, hogy ezen a versenyen van egy olyan versenyszám is, hogy kiírunk egy rajzpályázatot, bizonyos témát a kollégák megfogalmaznak, és akkor ehhez a témához kapcsolódva készítenek pályaművet az érdeklődő diákok. Ennek a kiértékelése megtörtént, ma 12-kor lesz az eredményhirdetése. Tehát ezek a tanulók, vagy ők, akik erre a versenyszámra neveztek, ők személy szerint mind nem jelennek meg az iskolánkba. De aki a két napon itt versenyezni fog, az is több mint 600 tanulót, diákot jelent. Mi a két nap menetrendje? Milyen versenyszámokon méretik meg magukat a versenyzők? Hát a bevezető gondolataimban is a köszöntőmben említettem, hogy három olyan tématerület van. Van a hagyományos tanulmányi versenyek. Ebben például matematika verseny, német verseny is szerepel. Csak egy apróság, matematika versenyre nevezettek létszáma közel 90 tanuló. Itt különböző korcsoportonként fognak majd versenyezni, első, második, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, nyolcadik. A klasszikus tanulmányi versenyek mellett, mivel hogy művészeti iskola is vagyunk, a művészetek területén népdaléneklési verseny, említettem a rajzpályázatot, prózamondó, versmondó verseny szintén szerepel a kínálatunkba, és nem szabad figyelmen kívül hagyni azt sem, hogy sportversenyen is versenyeznek már reggel 8-kor, az volt az első, amit elkezdtek. A mai nap a fiúk, 8 fiúcsapat jelentkezett. Az elmúlt időszakban kézilabda volt a versenyszám, de sajnos ezen változtatni kellett, és a klasszikus focira tértünk át. Peresztektől, Kapuváron keresztül több olyan győrzám, olyan, több olyan csapat is nevezett, ami nem éppen itt a közelben van. Holnap viszont labdarúgás lesz, de a leányoknak ott 6 csapat fogja összemérni az erejét. Ami még különlegesség, amit szintén említettem, hogy külön sajátos nevelési és BTMN-es tanulóknak is van verseny, a szépírástól, versmondáson, prózamondáson át külön megmérettetik a tudásukat. A résztvevő diákok milyen elismerést kapnak a verseny végeztével? Hát a lehetőségeinkhez mértem, illetve köszönhetően a támogatóinknak. Mindenki kap egy kis emléklapot, milyen versenyszámon mikor szerepelt. Természetesen a helyezettek oklevelet kapnak, és az oklevél mellé pedig kapnak jutalomkönyvet, de nem csak ez szerepel, hanem ahogyan említettem, vannak olyan támogatóink, hogy különböző versenyszámok apró kis tárgy jutalmat. Gondolk itt a Goethe Intézetnek a német nyelvhez kapcsolódó kis ajándékaira, például kis tárgyjutalmak is szerepelnek bizonyos esetekben, de a jutalomkönyv és az oklevél az, ami a döntő.